Egy hely, amiről a kezdetek óta álmodsz. Ahol biztonságban érezheted magad. Ami csak a tiéd. Amit jó másokkal megosztani. Ahova végül megérkezel, és ahol egy új álom veszi kezdetét. Gondoskodj gyermeked jövőjéről, alapozd meg otthonát Fundi mini gyerekszámlával és ajándék okos persejjel. Fundamenta, az otthonteremtés szakértője. Sokan hajlamosak arra gondolni, hogy Kövér László az egy olyan nagyon puritán ember, az úgy nagyon tudja kezelni a dolgokat, és aztán jön egy-egy hír, amitől kiakad az ember. Nem, most csak elektromos sokkolót szerzett be, és nem gépfegyvereket. Tehát szóval azért legyünk. Na ez is egy jó kérdés. Igen. Mi a francnak kell a sokkoló a parlamentbe? Miközben a teremben is elhangzik elég dolog, ami kellően sokkolja az embert. Én azt akartam kihozni, mielőtt a sokkolót hoztad be a témába, hogy most olvastam egy hírben, hogy amellett, hogy 2 szolgálati kocsija van, egy magáncélra, egy pedig a hivatalosra, amellett évi 630 valahány ezer forint benzinpénzt fölvesz. Na, itt egy picit megakadtam. Ez egyezik-e azzal a puritánsággal, amit elvárna az ember ilyen szinten? Ehhez hányszor járja körbe az egyenlítőt, vagy szóval kiszámolt ezt már valaki? Nem tudom, de ennyit vesz fel. Igen. Én azt nem tudom, hogy ez egyébként a 2 autó mit jelent, és ez a 2 autóhoz jár, vagy azon túl? Nem, azon túl. Ja, hát akkor erre nem nagyon lehet észszerű magyarázatot adni. De azért a sokkoló ügyet azért próbáljunk meg valami jóindulatú magyarázatot adni, és tényleg azt gondolom, hogy feltehetően itt valamilyen terrortámadás című történetre gondolnak, amit azért teljesen nem lehet kizárni, hogy valakik valamilyen terrortámadást a magyar parlament ellen. És ezt a sokkolóval fogják kivédeni? Hát, hogy mindesetre jobb dolog sokkolóval kezdeni, mint lövöldözni géppuskával vagy géppisztollyal a parlamentben. Tehát azért szerintem ezt nem kéne túldimenzionálni. Nyilván nem az elnöki pulpituson fogja ő tartani. A parlamentnek nincs egy külön parlamenti őrsége, szóval ez nem egy... De hát ezt annak vették, de ezt annak vették, nyilvánvalóan. Tehát ők állnak a kapuban, ugyanez? Feltehetően ezzel, és valahol gondolom, egy fegyverraktárba fogják tartani, szóval szerintem ebből nem kéne a nagy ügyet csinálni. Én már azt se értettem, hogy miért kell külön őrség. Külön a Kövér László miért hoz létre egy külön őrséget, ez olyan státuszszimbólum? Nem, a speciál elmagyarázta valamelyik média, hogy abban az a ráció, hogy mint ahogy a köztársasági elnöknél is, próbálják a Orbántól való függetlenségüket azzal őrizni, hogy a saját testőrségük tudja, csak a saját programjukat, a saját sofőrjük tudja. Nyilván nem akarja sem Kövér, sem Áder Orbán orrára kötni minden egyes találkozóját, minden egyes vendégét, aki bejelentkezik hozzá. És ennek szerinted ráció? Hát persze. Ez észérv? Hát persze, miután egymásba kölcsönösen nem bíznak, erre elég sok jel van, ez teljesen racionális dolog, hogy egymás előtt titkolózni próbálnak, és ennek ez a módja, hiszen ezeknek a magasrangú állami méltóságnak a programját... Ezek nem egy pártból jöttek? Szerintem ők sem biztos, hogy meg tudják válaszolni, de engem csak azért zavar ez a dolog, ugye, hát ezt jól tudjuk, Csehov drámáira szokták azt mondani, hogy ha az első felvonásban megjelenik ott egy puska, az az utolsó felvonásban el fog sülni. Na most én nem szeretném ezt a működésben érzékelni, vagy látni ezt a Hát az a puska feltehetően, a sokkoló nem fog úgy elsülni, hogy konkrétan egymásra lövöldözzenek. Én azért fegyveres dolgokhoz nem nagyon értek, és nem is nagyon szeretnék, de egyébként ennek a testőrségnek, vagy ennek az őrségnek nincsenek fegyverei egyébként? Tehát, De nyilván vannak fegyverei, de pont arról van szó, hogy nem lőfegyvert akarnak használni,
minden esetben ez egyébként logikus. Hogy elnézést, csak ott hogy 100 000 lőszert vásároltak tavaly, ne kérdezd, hogy hol pufogtatták el. Magyar történelmi analógia, azt azért ugye szokták emlegetni, hogy 1956. október 23-án a probléma egyik lényege az volt, hogy a magyar rendőrségnek nem volt gumibotja sem, csak lőfegyverei voltak, mert az volt a feltételezés, hogy a munkásosztály élcsapata vagy a nép ellen fegyvernek nincs szükség, és rögtön lőni kellett, mert nem volt gumibotjuk. És utána importáltak gumibotot, ugye a Kádár korszak ezzel kezdődött, hogy gumibotot importáltak. Tehát azért ez nem teljes hülyeség, hogy különféle fegyvereket szereznek be, szerintem ezen nem érdemes őket elmarasztalni. De viszont arra visszatérve, hogy elsül-e a fegyver, én azt gondolom, hogy a sokkolók valószínűleg nem fognak elsülni. De hogy ha itt egyszer lesz változás a magyar politikai életben, a közeljövőben, akkor én nagy valószínűséggel lefogadom, hogy ez a Fideszen belüli konfliktusokból fog kigenerálódni. Adja Isten, hogy egymás ellen használják fel. Én ezt akartad mondani? Nem a sokkolót használják egymás ellen, de a politikai eszközöket használják, és fogják is használni egymás ellen. Akkor tud megbukni a Fidesz, hogyha a Fidesz legfelsőbb vezetői egymásnak esnek. Hát már pedig ennek a jelei adottak ebben a pillanatban, kemény adatok. Ez a testőrség, magántestőrségek pont erre utalnak. Hát egyfelől, másfelől én például nagyon jól szórakoztam azon, amikor a tapolcai választások előtt ugye a Lázár azzal a tiszteletteljes kéréssel fordult a miniszterelnök úrhoz, hogy lesz szíves lemenni egy agitációs körútra, ugyanis itt egy nagyon raffinált ötlet volt, és ebből már kiderült, hogy ha addig nem tudtuk volna, belső konfliktusokról van szó, ugyanis két dolog lehetséges. Orbán Viktor lemegy, és megnyeri a Fidesz a tapolcai választást, ez az, ami nem történt meg, de elvben potenciálisan még adott volt, akkor ez a Lázárnak is jó. Ha viszont az Orbán Viktor lemegy, és elveszítik, akkor pláne jó neki. Pláne jó neki, de ez precedens. Így van. Úgyhogy ezek, és ilyenekből még bőven lehetne itt példálozni, nagyon egyértelműen. Az látszik. Az, amit fölvetettetek, az azért egy másik dolgot is, hát hogy is mondjam, mint kritika, vagy megfogalmazódik ebben, mint kritika, hogy másik oldalról meg nincs olyan erő, ami a változást elhozhatná. Én másképp fogalmaznék, persze a tények ugyanazok, mindannyian ugyanazokat a tényeket látjuk, hogy a Fidesz erőssége az a diktatúrából fakad, és nem csak kifele, hanem befele is. A demokráciának az elmúlt 25 évben mindig, és más ország is mindig része, hogy a kormányon belül, a kormányzó párton belül is konfliktusok vannak, a koalíciós pártokon belül is konfliktusok vannak, amelyek visszatükrözik a társadalom különböző érdekeit, és ebből aztán időnként a kormányok megbuknak, vagy egymást megbuktatják a kormánypártvezető politikusai. Ez a normális demokrácia. Abban az esetben, hogyha egy párton belül vasfegyelem és diktatúra van, mint hogy a Fideszben igen, akkor ezt nem lehet megdönteni, és ez az Orbán politika lesz. Itt önkiszolgáló módon megy. Tehát házon belül intézik a megdöntést is. Mondok még egy példát, Kövéres heten van. Azt mondja, nem én, a Kövér azt mondta, hogy az emberek fejében levő képzeteknek, gondolkodásmódnak az átalakulásához, ami egy sikeres polgári átalakuláshoz elengedhetetlen, a politikának kevés eszköze van. És jön az oktatás. Úgy van. Észrevetted ezek szerint te is? Hát hihetetlen mondat, elképesztő mondat, hogy ez lesz az oktatásnak a feladata, hogy szépen, fokozatosan tegye ezt meg, és hát úgy így neveljünk olyan embereket, akik majd nekünk tetszenek. Így van. Erre nekem egy egyszavas válaszom lenne, de az nem képernyőképes. Nem, ezt nem mondja. Igen. Szóval csak annyiban van halovány vitán vele, teljesen egyetértünk, de ez nem a jövő idő, ez már a jelen idő. Jó, de szóval az egész oktatási rendszer már oly módon nem mondta ki senki. Dehogy nem. Hát így ő elmagyarázta az a cél. Gondoljátok végig, kezdve azzal, hogy kötelezően választható tantárgyként jelenik meg ugye a hittanoktatás, illetve
az erkölcstanoktatás, ami egyébként egy látszat, tehát semmi szabad választás nincs mögött. Hát hiszen gondoljuk csak el, hogy mondjuk egy kisebb településen, ahol úgymond az emberek egymás szemei előtt vannak. Ki mer szembe menni mondjuk azzal a hagyománnyal, amit a közösség elvár, ki meri a saját gyerekét olyan helyzetbe hozni, hogy esetleg valamilyen módon újjal mutogassanak rá, tehát az egész egy látszat, de ez már az indoktrináció része, vagy ugye az indoktrináció része az, amikor szétverődik, államosítódik az egész oktatási rendszer. De az imént azt mondtad, hogy vitatkozol velünk, és most támasztod alá. Nem, teljesen, igen. Én csak azt mondtam, hogy a jelen időben fogalmazzunk, te még a jövőre vetítetted igen, ezt ki. Csak azoknak, amit te most mondasz, azok jelek, viszont az, amit most fölvetődött, annak a következménye az 4-5-6 év múlva fog látszani, ha sikerül ez egyáltalán. De én azért bízom a pedagógusokban, szóval mi meg egy olyan rendszerben nőttünk föl, ahol hát akkor mindannyiunknak egyformává kellett volna válni, és mégsem ez történt. Hát persze ez a tévedés, de egyébként itt gyönyörűen látszódik, szóval ezek a reflexek, tehát annak idején, hogy a szocialista erkölcsöt kellett megteremteni, hát ugyanarról szól a dolog. Úgyhogy ráadásul én abban bízom, hogy minthogyha a választóknak a nagy része talán kevésbé érzékelni azt, ez nem bűn, meg nem erkölcsi kategória, ez tény. Kevésbé érzékeli azt, hogy mi a helyzet az alkotmánnyal, alaptörvénnyel, mi a helyzet a médiatörvénnyel, az egyházügyi törvénnyel. Az iskolában, illetve ami az én privát szférámmal történik. Tehát a küszöbömön innen történik. Amikor a küszöbömön innen keresnek föl engem, és amikor a gyerekemmel szórakoznak, az a küszöbömön innen történik. Én azt hiszem, hogy itt kicsit túl optimista vagy, és Budapest belvárosából nézed a világot. Én azt gondolom, hogy az a fajta mentalitás, amit az Orbán, a Kövér képviselnek, az talán a legegyszerűbben egy ilyen kisgazda mentalitásnak lehet nevezni, és ez azért igen széles társadalmi rétegekben alapvetően tetszik az embereknek. Tehát lehet, hogy nekünk nagyon sok minden nem tetszik abból, amit itt elhangzott, meg amit történt, meg amit ideológiai síkon mondanak, vallásról, családról, Istenről, hazáról, gyermekekről. Én azt gondolom, hogy ez elég jelentős mennyiségű embernek vidéken igenis tetszik. Biztos vagy benne? Hát itt lényegében az történik, hogy Orbánék egész egyszerűen kőkemény harcot folytatnak a kiművelt emberfő ellen. Ezt csak mi látjuk így. Én azt gondolom, hogy az ország 3000 településéből 2000 vagy 1500 kisebb településen ezt nem így látják az emberek. Nekik nagyon sokaknak tetszik ez az értékrendszer, és hát ezt azért utána pedig tudományosan is... Mi tartozik ebbe az értékrendszerbe? Tehát, a lézerblokkoló beletartozik, a Rolex, a Pasaparka. Nem. Hát de erről szól az egész. De az emberek értékei, a tradíció, a tradíció. De visszakérdezek, azt gondolod, mert ugye az a kérdés, hogy az oktatásnak mi az output, mi a kimenete? Igen. Azt gondolod, hogy a vidéken élők azok elégedettek lesznek, és örülni fognak, persze lehet, hogy nem látják előre, hogy nem kapnak versenyképes tudást, hogy valamilyen módon ugye az egy központból az egy a tankönyv. Ezt nem mondják nekik azt mondják. Jó, de ennek a következménye az lesz, hogy a gyerekek nem fognak tudni tovább tanulni, 16 éves korukban kikerülnek a kevésbé tehetségesek a rendszerből, hogy remek szakmunkások lesznek, csak éppen arra nem lesz igény, és így tovább. Tehát, hogy hátrányba kerülnek ezek a gyerekek. Igen, de az emberek jelentős része ezt nem látja át, és az olcsó, egyszerű magyarázatok igenis tetszenek neki. Azt se látja át, hogy nem tud tovább menni az életbe, hogy nincs karrier lehetőség? És nem csak, hogy nem tud tovább menni, hanem nem tud kimenni. Tehát a versenyhelyzetben oly módon fog lemaradni, és ezt érzékelik, hogy tudnék, nem tud kimenni, nem tudja elhagyni az országot, nem tud nyelveket, vagy tud, de rosszul. Nincs olyan szakmája, amit kint, az országhatárokon kívül igazából értékesíteni tudna. Ez világos, de az emberek nem számítógépek, és nem tudósok, az emberek fejében ellentétes gondolatok kavarognak, egyébként a mieinkben is, és a dolgok simán megférnek. Tehát ezek a tradicionális értékek, amire az Orbán és az egész Orbán rendszer hivatkozik, az igenis tetszik az emberek jelentős részének, és nem látják át. Melyik korosztálynak?
Én azt gondolom, hogy elég szép a fiataloktól is, most gondoljunk a Jobbik korosztályára, akinek ez szintén tetszik. Ez melyik a Jobbik korosztálya? 16-tól fölfele. Ezek a fiatalok. Ezeknek tetszik. Tetszik ez a dolog, és nem látják át az összefüggést, és ez a legnagyobb probléma, hogy az emberek egy jelentős részének, én nem azt mondom, hogy a többségének, nem tudjuk, hogy mekkora részének, ezek a dolgok tetszenek. Én szerintem azért iskolázottságtól, településtípustól, régiótól, szülők, műveltség, sok mindentől függ. Sok mindentől függ, de még van, de így is van elég, akinek ez tetszik. Sajnos igazad van, szóval ha arra gondoltok, én például mostanában hihetetlenül sokat, nem is tudom, szórakoztam, meg bosszankodtam azon, olvasom a művelt nyugati napi sajtót. Angolul, németül, franciául, olaszul, ahogy a kezembe kerül. Mérgezed magad? A nyugati sajtót. Na most a napokban, és ez téged fog igazolni, a napokban olvasom, éppen például ma, talán a Corriere della Serában, de már mindegy, hogy hol, triumfál a nyugati sajtó, végre megmutatta a művelt nyugat, végre legyőzte Orbán Viktort, végre megmutatta, hogy milyen az európai kultúrai civilizáció, ugye ezzel a nagyszerű ötlettel, nem is a bevándorlás, hanem a halálos ítélet ötlettel. Na most a dolog, és mondom, itt lesz igazad, a dolog azért kísérteties számomra, mert egészen egyszerűen a nyugati sajtó téved. Nem érti Orbán nyelvezetét, két külön nyelvezetről van szó, két külön civilizatórikus, kulturális hagyományról, média hagyományról. Arról van szó, hogy Orbán, akinek mondjuk a jogi felkészültségéről nem feltételezek sokat, azt gondolom, hogy a szakmában talán egy percet nem töltött el, de azt azért pontosan tudja, ha máshogy nem, mint miniszterelnök, hogy ez az egész ötlet, ez nonsens. Ez nem működik. Tehát ehhez nyilvánvalóan azokat... Nem is gondoltak komolyan. Így van. Számára az a fontos, mondom is, itt foglak igazolni, sajnos, számára az a fontos, nem az érdekes, hogy nyugaton mit gondolnak erről, hogy az ország 70%-a, amely idegengyűlölő, vagy legalábbis, hogy is mondjam, hát megvan erre a társadalmi igény, ahogy mondani szokás. Szóval ezeknek a zsigereit, az emócióit valami egészen alpári módon próbálja utolérni, vagyis az a fontos, azt a látszatot kelteni, hogy lám, én itt vagyok, a ti fiatok, a kurucos magyar gyerek, aki neki megyek ennek az Európai Uniónak nevezett hétfejű sárkánynak, kasszaboló misőt, de hát ő legyőz engem. Ez a kurucos tempójú gyerek ugye bevallott egy nagyon komoly bűncselekményt. Maradjunk ennyibe. Amikor azt mondta, hogy én rendeltem el, amikor a Budakest bedőlt, hogy a befektetett pénzek nincsenek biztonságban, és ezért minden minisztérium nézze meg, van-e közpénz a broker cégeknél, amennyiben igen, akkor intézkedjenek. Félő volt ugyanis, hogy elindul egy lavina hatás. Na, erre mondom én azt, hogy ez a kurucos gyerek itt simán és egyszerűen magára rántotta a takarót, mert mi ez, hanem benfentes információval való visszaélés? Nem menjünk bele a pénzügyi jogba, nem az. Hát akkor? Itt egyszerűen arról van szó, hogy ő rántotta meg, ő indította el a lavinát. Ez pedig ez nem bűncselekmény, ez egy felelőtlen dolog. Ezek az intézmények azért dőltek be egyik napra a másikra, mert az állam kivette belőle azt a pénzt, amit ő nem tudott azonnal visszaadni, és rögtön elterjedt, hogy és még mások is, ez nem benfentes kereskedés, mert hiszen nem azért csinálta, hogy nyereséget érjen el, mert az a tőzsdén van, ez nem az, ez nem bűncselekmény, de egy nagyon veszélyes politika, és rosszul is sült el, sok 100 milliárdjába fog ez kerülni a magyar adófizetőknek a történet végén. Fokkal értem. És meg fogják érteni, hogy kinek köszönhető? Nem fogják megérteni, de én mondom még az előző gondolathoz visszatérve egy példát. Orbán Viktor szeret levelezni a magyar választókkal. Nemzeti konzultáció. Ha nem egy levelet küldene, hanem 2, és mondjuk közte eltelne 2 hét, és az egyik levélben azt kérdeznék a magyar dolgozóktól, hogy örülnek-e, egyetértenek azzal, hogy 1956-ban a Magyarországról menekült forradalmárokat Ausztria befogadta a nyugat. Befogadta a nyugat. 99% azt mondta, hogy igen, hálásak vagyunk. És a következő kérdés, hogy és ön egyetérten azzal, hogy az Afganisztánból és Koszovóból menekülő, éhező
megerőszakolt embereket befogadjuk-e. Akkor vakarná a fejét. És azt mondaná, hogy nem. Ez egy szomorú követ. Hát igen, ráadásul hihetetlenül alpári módon ugye a két fogalom összekeverődött. Tehát a gazdasági bevándorló és a politikai menekült. Na nem véletlenül keveredik össze, mert ezzel lehet az miközben emberek... igazából nagy átfedés nincs a kettő között. Vagy pontosabban nagy különbség nincs a kettő. Igen, de pontosan ugye minden a szavakon múlik, igen. Az érzelmeket a szavak megválasztásával lehet generálni, és ebből adódik az, amit én nagyon lényeges elemének tartok a magyar politikai helyzetnek, hogy Orbán Viktornak és a Jobbiknak igen jelentős társadalmi támogatottsága van, és ez magától nem is fog eltűnni. Nem csak azokon a területeken, ahol az életfeltételek kimondottan romlottak? Budaörsön kimondottan jók az életfeltételek, úgy hiszem. Ott van erre valamiféle kutatásatok? Igen, de ez egy érdekes dolog, a jó életfeltételek és a relatív... és a relatív élethelyzet, mert azért Budaörsön is vannak olyanok, akik vesztesei az elmúlt időszaknak. De én igazából egy kérdés fogalmazódott meg bennem azzal kapcsolatban, hogy úgy most előkerült ez a nemzeti konzultáció, hogy szerintetek mennyien fogják vajon ezt kitölteni és visszaküldeni, és mennyien fogják összetérteni, és azt mondani, hogy most már aztán hagyjatok ilyenekkel engem békén? Hagy anekdotázzak, amikor utoljára volt ilyen nemzeti konzultáció, akkor az egyik televíziós műsorban, a Királyi Televízióban megkérdezték azt a tisztviselőt, aki a begyűjtött leveleket kezelte, és megkérdezték, hogy hány válasz érkezett, és nekem feltűnt az a mondat, ő azt mondta, pontos számra most már nem emlékszem, de valami ilyesmi, hogy 1 millió kérdésre kaptunk választ. Aha. És hány kérdés volt? 10. Azt hiszem, a te kérdésedre is 2 válasz van, az egyik a propaganda, igen. A másik meg a valóság. És utána, amikor ez elhangzott, nem sokkal utána a közvéleménykutatók és többen megpróbálták hivatalosan kérni a kormánytól, hogy mondja meg, hogy hány válasz érkezett, mutassák meg azt a termet, ahol állnak a levelek. Mondjuk, mint a választásoknál, hogy lehessen ellenőrizni ezt valakinek. De csak ránézésre, mint hogy ebbe a terembe gyűlnének a levelek, azért látnánk a papírhegyeket, sosem mutatták meg, és nekem akkor az volt az érzésem, hogy itt volt egy tisztviselő, aki nem akart hazudni bele a képernyőbe, aki megmondta, hogy 10-zel kell elosztani azt a számot, amit a kormány közöl. Szóval tulajdonképpen itt arról van szó, ha belegondoltok. Itt valóban egy Európát hát alapjaiban érintő kérdésről van szó. Vagy az európai normákat alapjában feszegető kérdés. Is természetesen. Na most nyilván itt egy racionális diskurzust el kell kezdeni, hogy az Európai Unió ezt már elkezdte. Nyilván ezekre a kérdésekre meg kell találni a választ. Csak hogy itt az történik, hogy Orbán, és ezt folyamatosan érzékeljük, amit én gyakran szoktam mondani, hogy a politikában a szimbólumoknak, a szimbólumképzésnek, a politikai szimbólumoknak legalább olyan erejük van, mint így van, mint adott esetben a politikai praxisnak. Itt megint arról van szó, hogy ha elfogadjuk azt, hogy a politika normál esetben a racionális diskurzusnak a terepe, ahol persze, hogy folyamatos az ellentmondás, de ezek az ellentmondások, azt mondtam, hogy normál esetben, Laci, igen. Ehhez képest Orbán, tehát semmi bajom nem lenne, sőt, kifejezetten örülnék, ha azt mondaná, hogy kezdjünk el erről mi is egy racionális párbeszédet. Ehelyett ezt a racionális párbeszédet zárójelezi, és rögtön oda veti az egész kérdést a legalpáribb ösztönöknek, emócióknak, indulatoknak, kihasználva azt, amiről már beszéltünk, tehát hogy erre van egyfajta nyitottság. De azért a Lázár reakció is érdekes volt, nem? Amikor másnap elmondta, hogy ugye az Unió felé világossá tette a miniszterelnök úr azt, hogy nem arról van szó, hogy ezt szeretnénk bevezetni, vagy napirendet de speciál én híve vagyok a halálbüntetésnek, és hogy az amerikai gyakorlatot kellene tanulmányozni. Ez milyen mondat megint? Igen. Hát ez azért ott is van néhány állam, és nem ugyanaz a gyakorlat. Igen, természetesen. Valószínűleg itt is egy ügyes pozicionálás kényszere van, hogy ő egyfelől meg ne is. Meg be is akarjon bújni az Orbán Viktor cipőjébe, hogy
tulajdonképpen Orbán Viktor személy szerint ellenzi, de én is ellenzem, mert én is vagyok olyan faszagyerek, én is vágyakozom azoknak az embereknek a támogatására, aki Orbán Viktor vágyakozik. Tehát ez egy ilyen ravasz, gyorsan gondolkozom. Soha nem voltak illúzióim a politikusok őszintességével kapcsolatban, de ami mostanában van, az egész egyszerűen hátborzongató. Szóval amikor például egy Szász Jenő, aki, hát vegyük úgy, ne sértődjön meg senki, de egy politikai nulla, ugye? Nem értékeltem túl. Egy nem létező intézetet hoztak létre neki csak azért, mert elbukott egy választást, ami az Orbánnak kedves lett volna. Ezek után az országgyűlés egyik teljesen értelmetlen bizottsága előtt megszólalt, és azt mondta, hogy én képviselő úrtól azt kérem, hogy egy olyan törvényt kezdeményezzen, hogy például a Nemzetstratégiai Kutatóintézet, kvázi az övé, ne legyen köteles minden egyes információról újságírói kérdésre választ adni. Azért azt tudni kell, hogy ez az intézet nem tudom mire, de 1,3 milliárdot kapott például tavaly is. Vagyis a kérés azt jelenti, hogy legyen egy kivétel, a Gyevi bíró, akinek a közpénzekkel nem kell elszámolni. Így van, tehát hogyha Szász Jenő a saját zsebéből finanszírozná ezt az intézményt, akkor teljesen rendben van, olyan információt ad ki, vagy továbbít, amilyet neki tetszik. De szerintem nem erről van szó, ha jól sejtem. Hanem miről lehet szó, szerinted? Ja nem, hát most itt a pénzekről beszélek, tehát amikor közpénzekről beszélünk, és amikor a közpénzek átláthatóságáról beszélünk, erről az alapkövetelményről beszélünk, akkor föl nem merülhet, hát vagy egészen furcsa körülmények között merülhet csak föl, mint látjuk, az, hogy én nem számolok el, már pedig az elszámolásnak nem csak az képezi a részét, hogy ennyi volt a bevétel, ennyit adtam ki, ennyit költöttünk bérekre, stb., meg a berendezésre, kivel milyen szerződéseim vannak. És milyen kutatásokat. Igen, hát itt egy elméleti intézetről van szó. Gyuri, ne haragudj, mint filozófus, hát azért ne ragadjunk le a hétköznapi jognál, és próbáljuk az másik fejével gondolkozni. Nyilvánvalóan ez az ember ezt a pénzt, amit kap, részint magára, de nagyobb részt illegális pártfinanszírozásra és a határon túli szervezetek illegális támogatására költi. Ő ezt úgy gondolja, hogy a nemzetegyesítés és más hasonló célok magasabb rendű értékek, mint mondjuk az átláthatóság, amiről te beszélsz, és ennek nevében kéri ezt a kivételt, hogy hiszen én a hazát szolgálom, én az erdélyiek érdekét szolgálom, és akkor ehhez képest minden más érték, jogszabály alacsonyabb rendű, és tessék engem kivenni ezek alól a törvények alól, mert én titkos missziót töltök be. Na most ahhoz képest, hogy a 3%-ot nem érte el azon a bizonyos választáson, sőt még kevesebb. Hát azért akar még többet költeni, hogy legközelebb már 6-ot érjen el, és az sok pénz kell. És minket az se kell, hogy érdekelje, hogy mit szól mindenhez a román kormány? De kell, hogy érdekeljen. Vagy az erdélyi magyarok például, mert azért ott... Hát azok lenullázták. Én azt gondolom, de ez értékválasztás kérdése, hogy a Magyar Köztársaság, már amennyire van, annak a törvényei fölött nincsenek értékek. De bocsánat, van... ezt nem értettem, segítsetek. Hát azt hiszem, azért mégiscsak értettétek, hogy a Magyar Köztársaságban a pénzekkel való elszámolás kötelezettsége, ez egy általános szabály, törvény. Volt. Jó. Már köztársaság sincs. Igen, én is tudom, de most én úgy csinálok, mintha lenne, és e fölött nincsenek más értékek. Ugye ez, hogy milyen értékek fölött milyen értékek vannak, most nem akarok új témát bedobni, a kúria közelmúltbeli ítélete pontosan ugyanilyen. Mire gondolsz? Hát, hogy amikor azt mondta, hogy a szegregáció és az egyenlőség törvénye fölött van a vallásszabadság törvénye. Ezek az igazi alapkérdések, tehát ne gondoljuk azt, hogy ennek az intézetnek a vezetője hülyeséget beszél, ő egyfajta értékrendszer nevében beszél, és azt mondja, hogy ez fölötte van a köztársaság értékeinek. Én elfogadom, hogy ez az ember a nemzet legmagasztosabb értékeit képviseli. És Gondolja ő. És én is ezt gondolom. Én nem gondolom ezt. Én is ezt gondolom, én ezt a bizalmat megelőlegzem neki. De ahhoz, hogy ez kiderüljön, ahhoz a
pénzzel való gazdálkodás, illetve elszámoláson túl szeretném, nem én, valamennyien, sokan hozzáértők, történészek, politológusok, szociológusok, néprajzosok és sorolhatnám még, szeretnénk látni azt a szellemi hozadékot, amit ez az intézmény produkált. Ez nem mondható olyat, hogy tehát én ezt bezárom a páncélszekrényembe, és beteszem oda, ami lehet, hogy nincs is, tehát a nagy űr van abban a páncélszekrényben, hanem tessék kiteregetni, megmutatni, és utána el fogom ismerni az ő tevékenységet. Hát ez a probléma. Ez jó, de ez tudni, ettől a pillanattól kezdve az egész egy látszat. Hadd kérdezzek tőled valamit, mint gyakorló polgármestertől. Én azt gondolom, mert amikor az államigazgatásban dolgoztam, nekem is volt ilyen tapasztalatom, hogy bizonyos intézkedéseket, bizonyos döntéseket racionálisnak, szükségesnek gondoltam, vagy adott esetben te annak gondolod, de sajnos a jogszabályoknak ellentmond. Átlépheted te a jogszabályokat azon az alapon, hogy szerinted ez a helyes döntés? Ez kizárt, természetesen. Na erről beszélek. Ugye? Mert te a Magyar Köztársaság egyik önkormányzatának vagy a választott vezetője. Legfeljebb elmondhatom a véleményemet, de sajnos azok határt szabnak, igen, ez így van. Így van. Tehát itt pontosan erről a konfliktusról van szó, hogy vannak-e, így van, de hát, hogy vannak-e a jogszabályok fölötti erkölcsi elvek, és én azt gondolom, hogy egy köztársaságban, egy demokráciában nincsenek, és ez az ember meg úgy gondolja, még nagyon sokan úgy gondolják, hogy a haza, Isten, a család nevében át lehet lépni a jogszabályokat. Van stadionatok? Ja, bocs, mondjad, amit akartál. Nincsen egyébként. Ez nem volt valódi konfliktus 1000 esetben? De hát bennem is számtalanszor van, és egyre többször van valódi konfliktus, természetesen, de hát ezzel együtt nem tehetjük meg. Miközben azt látjuk, hogy ezek a jogszabályok nagyon sok esetben nem találkoznak az általános erkölcsi igényekkel, vagy meggyőződéssel, de hát ugye ezt kimondhatja ki. Hát de mint polgármester mégis be kell tartanod, és akkor is, hogyha ez pénzbe kerül, akkor is, ha a saját szakmai véleményeddel ellentétes. Én azt gondolom, hogy ez a köztársaság lényege, és ez az, amit az egész fideszes bagázs egy percig nem gondolt végig, nem érti, és nem vallja magáénak. Sőt, sajnos, tényleg sajnos megint igazat kell adnom neked, bár tudnék vitatkozni, de ugye abban a pillanatban... Bocsáss meg egy pillanatra, de itt azért van egy pici probléma, mert ugye arról beszélünk, hogy egy javaslat, ami majd törvénnyé válik, hogyha elfogadja a parlament, kritikáját próbáljuk körüljárni, és te azt mondod, hogy van egy erkölcsi meggyőződés, ami a törvény felett van. Ennél rosszabb a helyzet, törvényt csinálnak ezekből. És persze, fabrikálják. Igen, így van. És innentől kezdve persze, hát ezt... Bocsánat, hogy közben... Még én is közben álltam ott, majd mindjárt megkapod a szót, ha akarsz beszélgetni egy kicsit. A stadion nem véletlenül kérdeztem, egy abszolút mai hír, és teljesen kiakadtam. Azt olvasom, hogy 11 milliárdot kap Garancsi úr egy kormányhatározattal, plusz 3,5-öt, 11 milliárdot Székesfehérvár új stadionjára, és azért mert ővé a Videóton. Ez a jutalom? Ővé a Videóton, úgyhogy ő kapja ezt a pénzt, plusz 3,5-öt, hogy a környezetet is rendbe hozzák. És eszembe jutott, hogy nem olyan messze van onnan Sukoró, ahol egy kaszinóváros épült volna, ami nem viszi a lóvét, hanem hozta volna minden szinten. És abból mekkora balhé lett, abba bele lehetett buktatni egy miniszterelnököt. Itt meg így. És annak a jogi eljárása még folyik, és semmit nem tudunk róla. Így van. És itt meg így oda 15 milliárdot a haverjának, hogy építs egy stadiont. A mi pénzünkből. Hát azért álljunk már meg egy picit. Azért kérdeztem, hogy van-e stadionotok. Ez egy nagyon szenzitív kérdés, mert ugye miközben nem értek azzal egyet, ahogy ez a TAO pénz szétosztás működik. Egy település vezetője, hogyha van egy csomó sportlétesítmény, ahol egyébként jó sporteredmények is vannak, például ugye a asztali teniszben már nemzetközi szinten is jegyzik Budaörsöt, és számtalanszor nyerte meg a bajnokságot, hogyha van lehetősége arra, hogy TAO pénzekből sportlétesítményt... Ez nem TAO, ez költségvetés. Oké, hát költségvetési pénzből... A TAO is költségvetés. Megnyugtatlak, hogy költségvetési pénzből soha nem fog Budaörs kapni stadionra pénzt. Ellenben, hogyha TAO pénzből meg lehet, tehát jobbá lehet tenni ezeket a sportlétesítményeket, akkor én nyilván meg fogom tenni azt, hogy megszerzem ezeket a pénzeket, mert hogy ez a dolgom.
Nem fogjátok belém folytani a szót, tehát vissza szeretnék térni. Megpróbáljuk. A stadionhoz nem értek, azért borzasztóan szeretnék, igazából erre készültem. Én ezt most tényleg magyarázzátok el nekem. Teljesen átlagos sportszerető, meg sport nem szerető ember vagyok, szeretek úszni, meg ez az amaz, de szóval talán Magyarországnál boldogabb országokban, ahol megfordultam. Miből finanszírozzák? Azt láttam, egyrészt, hogy miből finanszírozzák, másrészt azt érzékeltem, azt láttam, hogy alapvetően és meghatározó módon, ez már az Egyesült Államoktól kezdve így van, alapvetően és meghatározó módon az egyetemi sport, az iskolák sportja, magyarán a tömegsport az, ami folyamatosan fejlesztődik, és ebből nőtt ki az élsport, nagyon helyesen. Tehát az amerikai élsportolók nem véletlenül, de mindig elképzeljük. Meg is az élsportot meg nem közpénzből finanszírozzák. Hát utána az a lényeg, ez az igazi lényeges. Természetesen. Tehát nem arról van szó, mindig elképzeljük, hogy fú, milyen okosak ezek az amerikai sportolók, mert mindegyik egyetemista, nem, pont fordítva. Egyetemista is ott lesz, vagy ott folytatja a sportpályafutását, és ebből fog kinőni, ha van olyan tehetség, ugye az élsport. Szóval az egész logikája, mintha tökéletesen meg lenne fordítva a jól érzékelem. Ugye, hogy beszéltünk a társadalom állapotáról is, beszélhetnénk a rendszerváltás utáni, szerintem legtragikusabb történetről, a polgárosodás abszolút nem történt meg, és egy csomó olyan dolog nem változott meg, ami pontosan ugyanúgy működik, mint a Kádár idejében, és ugyanígy van ez a civil szervezetek támogatásánál, a sportnál, és sajnos ezek a dolgok valóban ugyanazzal a rutinnal működnek, a sportegyesületek nem tudnak, tehát nem tudnak támogatókhoz, pénzekhez jutni, leszámítva azoknak, akik mondjuk be vannak csatornázva az éppen aktuális hatalomhoz, hát az meg megint nem egy jó történet. Szóval, hogy ezek a dolgok nagyon nincsenek a helyükön, erre én sem tudom, nem tudom a magyarázatot, hogy miért van így. Állandóan dühöngök a helyi sportszervezeteinkkel, akiket egyébként nagyon gáláns módon támogatunk, hogy próbáljanak meg minél több magán szponzorációs hirdetés pénzt bevonni, marhomi nehéz. Szóval hozzáteszem, hogy a másik oldal sem mozdul meg. Tehát amikor van egy olyan csapat, aki nemzetközi meccseket játszik, nem tudjuk elérni azt, hogy az nagyon, tehát hogy ez a médiában is megjelenjen, és ezért aztán nincsenek hirdetések, és valahogy nem akar ez a dolog elindulni. Amikor én kisebb voltam, tehát 10 éves, akkor vasas drukker voltam, és néztem az összes létező foci meccset, természetesen elsősorban a válogatott meccseket. És határozottan emlékszem, hogy én 10 éves koromban úgy képzeltem a világot, hogy ha a Vasas bajnokságot nyer, és a magyar válogatott jól szerepel, akkor ez azt jelenti, hogy az egész ország felvirágzik, és akkor a szüleimnek több pénzük lesz. És ezt én nagyon sokszor végig gondoltam, és nagyon izgultam magam, amikor Vasas éppen nem nyert bajnokságot. De most komolyan, tehát, hogy itt egy nagyon egyszerű gyermekded logika van, amit egyébként a Rákosi korszak is kihasznált, hogyha Helsinkiben 22 aranyérmünk van, akkor azt jelenti, hogy magyar. Tehát itt egy nagyon... De nem attól lesz, hogyha az állam... Természetesen nem, de ahogy én 10 éves koromban így gondoltam, azt gondolom, hogy ez a logika sokak számára vonzó, sokakat elborít. De tudod miért? Mert nem olvasták végig Antalt. Végig Antal ezt annak idején, miért beteg a magyar fociban, egy bekezdésbe leírta. Addig volt keresnivalónk a világ futballjában, ami a nagy üzleti cégek, lásd Adidas, Puma, és a többi nem jöttek rá, hogy ez mekkora bót. Igen. Amikor az 50-es évek végén rájöttek, hogy ebben mi pénz van, onnantól kezdve nincs szerepünk. Igen, de más sportokban egyébként te nagyon rossz hangulatban lehetsz mostanában, ha a Vasasra gondolok. Ez egy más kérdés, talán most már kevésbé érdekel a foci. Épp ezt akartam mondani, hogy szerintem most már nem rázza annyira meg. De van egy ilyen, de van egy ilyen nemzeti, nagyon ilyen nemzeti, rövidre zárt logika, amelyik a sportból az országra és mindannyiunk jólétére következtet. 1989 előtt ugyanez a logika működtette az egész magyar sportot, de az NDK-beli sport is. Orbán Viktor teljesen tudatosan Schmidt-Pál tudna mesélni. úgy gondolja,
és a maga szempontjából még azt is kell mondanom, hogy igaza is van, és hogy a sportra költött pár 100 milliárd forint búsásan megtérül, ha ezt életszínvonalban szeretné ugyanennyi szavazót elérni, tehát úgy értem, az emberek azt többnek kerülnek. Csak látjátok, megint hova jutottunk el? Megint a szimbolikus ügyekhez jutottunk el, milyen érdekes. És azért itt, most azért hadd mondjam el azt, amit előbb szerettem volna, amire azt mondtam, hogy megint sajnos kénytelen vagyok egyetérteni veletek. Szóval, hogy amikor egy köztársaságnak neve, ha van csak áruvédjegy, szóval ennek az országnak a törvényeit egyszer csak elkezdjük felülírni. Ez a felülírás egyetlen módon képzelhető el, hogyha bizonyos abszolútumokat határozok meg. Ilyen abszolútum lehet egy transzcendenciában való gondolkodás. Jézus. Amikor azt mondom, majdnem jót mondtál, igen, tehát amikor azt mondom, közel jársz, langyos a dolog, amikor azt mondom, nem én, Orbán Viktor, hogy én egyszerre két országot szolgálok, ezt, az ittenit, meg az Isten országát, oda van nekem elszámolni valóm, én a jó ügyet képviselek, és ebből következően mindazok, akik velem konfrontálódnak, azok a gonoszok. Na most a gonoszokkal egyet lehet csak megsemmisíteni őket. Itt a törvényeket, itt a törvényeket is át lehet hágni, hiszen a cél az, hogy az Isten ellen, vagy az isteni állam ellen lázadókat elpusztítsuk. Én visszarángatlak titeket a földre, és egy nagyon földhöz ragadt témát, a szószoros értelmében egy nagyon földhöz ragadt témát dobok be, ami szerintem titeket is perceken belül rettentesen fog érinteni. Éles irányváltás történt 2011-ben a hulladékszállításban, ami azt jelenti, hogy egy 25 milliárdos iparágat egész egyszerűen államosítottak, ami pedig előreveteti annak a lehetőségét, ugye ráfizetéses mindenhol a hulladékkezelés, illetve szállítás, előrevetíti annak a lehetőségét, hogy miután az Unió tiltja az állami cégek finanszírozását, szponzorálását, vagy bármilyen támogatását, ezek után be fog dőlni az egész, és úgy járunk, mint annak idején Nápoly járt, ahol is a hadsereget kellett bevetni. Menteni, és időben lesz majd egy magánbefektető, akinél majd elengedik az árakat. Pontosan az történik, amit erről annak idején mondtunk. Hát világos volt, mondjuk, ha Budaörsöt nézzük, nyilván nem nyereségre törekedtünk a saját szolgáltató cégünkkel, vagyis önköltségi áron próbáltuk az ellátást biztosítani. Ez a viszonylag alacsony árat is jelentett, és nem volt nyereség a szolgáltatáson. Ebből ugye az következett, hogy lerakóhelyi díjakat fölemelték, jött a rezsi, hát ezt a csökkentés szót nem mondanám ki, szóval az átverés, a rezsicsökkentésnek nevezett átverés, ami egyébként politikai remekül bejött. Hát ezt is nagyon szerették az emberek, elhitték, nem értették, hogy ennek mi lesz a következménye, és most látjuk, ugye Gémesi állt ki azzal, mert most náluk van éppen bedőlőben a cég. Budaörsön csak azért nem dől be, mert a város beleteszi a pénzt, de hát rég veszteséges természetesen, és azután is utána kell nézni, hogy hol lehet lerakni majd szóval az egész egy igazi katasztrófa, és ugye mindenhol a katasztrófa, ez freudi elszólás volt, jön majd a katasztrófavédelem, ő fogja ellátni, mert ugye a törvény így szól, és aztán majd utána valaki meg fogja kapni, és érdekes módon majd annak lehet, hogy nem lesz veszteséges a történet, csak nem lesz olcsó, az árat utólag majd meg kell fizetni. Na most akkor egy pillanat, nem értem. Ezek szerint ugyanaz a lenyúlásos történet van, mint bármely más iparágban, hogy államosítunk, és utána, mint mondjuk a kaszinóknál. Olyan naivan kérdezed ezt a dolgot, hogy nem is tudom, hogy... Mindent értek, csak a katasztrófavédelmet nem értettem a történetben, hogy először államosítunk, hogy aztán a csókosoknak odaadhassuk. Nem. Hát az állam az gondoskodik az állampolgárairól. Nem hagyhatja azt, hogy a szemétszállítás ellehetetlenüljön, ezért arról gondoskodott, hogyha a helyi cég nem tudja ellátni, akkor majd lesz egy állami szerv, amelyiknek ezt kötelező ellátni, és amikor kellő mennyiségű ilyen lesz már, hát akkor majd valamit ezzel kell kezdeni azon normák alapján, amit az imént elmondtál, és ebből az fog következni, hogy majd akkor hát lehetséges, hogy aki ezt, mert egyébként a szemétszállítás tud üzlet lenni, tud nyereséges lenni, csak
Így van. Csak nem véletlen a maffia is erre startolt rá. Hát most ezekben a párhuzamokban már bele sem merek menni. Szóval nem így volt? Ez egy érdekes kérdés, és jó lenne, ha majd egyszer történészek, levéltárosok ezt kikutatnák, és talán találnak valami nyomot. Mert ugye ez nem annyira fontos, ugye ez a szemét dolog, mint akár a cigaretta. De mégis azért ez egy ilyen... Mert nem vesszük a szemetet, persze, hanem így van, így van. Péter, hogy a New York-i és az olasz maffia is rástartott a szemétszállításra. Okay. Ez nem lehet egy olyan szarüzlet. Nem ezt akarom mondani. Azt gondolom, hogy egy rossz intézkedés tovább gördül, annak sok-sok lépése van. És azt hiszem ebben az ügyben is, meg más ügyekben is, van egy spontaneitás. Születik egy rossz döntés, végig gondolatlanul, csökkentsünk, hol lehetne még rezsit csökkenteni, kéményseprés, szemétszállítás, mert valamit mondani kell az embereknek most kedd este, és akkor ezt bemondják, és innentől kezdve, amikor kiderül, hogy mennyi probléma van, felmerül az a kérdés, hogy szabad-e visszakozni. Hát azt nem. Azt meg nem szabad. Elismerni a hibát, azt meg különösen azt meg különösen nem, és itt marad a nyakán az országnak ez a probléma, és még 23 másik probléma, és én azt gondolom, hogy ebben az ügyben speciál valószínűleg nem a csókosoknak való üzlet átjátszás volt a fő cél. Mi a kimenete? Erre csak Orbán Viktorral tudok válaszolni, majd meglátjuk, ha odaérünk a hídhoz. Fogalmuk sincs, nem is foglalkoznak vele, egy dolgra van egy szigorú szabály, hogy hibát nem ismerünk el. És majd toldozzuk, foldozzuk, ha kell, akkor az európai... De ha megnézzük a földügyeket, megnézzük a trafikügyeket, azok egy picit mintha ellentmondani látszanának ennek. Azt gondolom, hogy azokban, tehát nem azt mondom, hogy ez a minta minden esetre igaz, erre az esetre valószínűleg inkább igaz. Egyébként a trafikügyre is, hát teljesen világos, hogy mindazok, akiket hogy mondjam, jó helyzetbe akartak hozni, azok nem kerültek jó helyzetbe. Hát most, hogy a közgép kicsit kegyvesztett lehet, hogy igazad van, de... Tehát én azt gondolom, hogy itt van egy ilyen mechanizmus, ahol a fő elv az, hogy semmilyen hibát nem lehet beismerni, és tovább kell menni. Igen, csak hát ha megnézed a reklámpiacot is, ugye egy számtalan olyan dolgot sorolhatnánk, ahol ez a minta gyönyörűen működött. Így van, nem is akarom kétségbe vonni. Előbb durva insinuációt hajtottál végre, amikor optimistának neveztél engem. Én ezt most nem csak, hogy visszautasítanom, még viszonzom. Tehát én is hajlamos vagyok azt gondolni, amire a Laci is finoman, vagy talán nem is annyira finoman utalt. Ugye akár a játéktermekre, vagy játékgépekre, játékkaszinókra gondolunk, akár a trafik mutyiként elhíresült borzadályra. Ugye mindegyiknél azt lehetett látni, hogy megvan az ideológia. Gyönyörű az ideológia, csodálatos. A trafiknál védjük a 18 éven aluli fiatalokat. Ki nem akarja őket védeni? Persze. Mindenkinek van gyermeke, unokája, ez az, persze, hogy védjük őket. Szó nem volt arról, ma már tudjuk, hogy másról volt szó. Ott a kaszinóknál miről volt szó? A családokat védjük, ugye, mert mindannyian folyamatosan minden nap elhordjuk otthonról a pénzt, és megyünk kaszinózni. Védeni kell a családokat? Hát igen, védeni kell a családokat. Miközben akkor is már pontosan lehetett tudni, hogy ez a pénz hova fog elindulni, milyen közvetítésekkel, milyen pénzek. Közbe kell szóljak, mai hír megint csak. No, well. Aztán hátastugrok, parlamenti tudósítás. Bernadett, milyen Bernadett? Szél Bernadett, igen. A Szél Bernadett fölteszi a kérdést, hogy ugyan már miért nem lehet ugyanúgy, ahogy a zöldségeseket, a fagylaltost, a trafikost bekötik hallottad te is, bekötik a NAV-hoz, miért nem lehet a kaszinót és a kaszinógépeket bekötni? Erre ez a nagyon okos, ez a mérhetetlen okos Tálai azt válaszolta, hogy azért nem, mert akkor nem lenne olyan szoros és tisztességes az ellenőrzés. Világos, tehát ez teljesen világos. Akkor ezek szerint most már tökéletesen értem, hogy miért kellett a mikroszkópot és a vidám színpadot bezárni. Abszolút értem. Igen. Ezekkel nem lehet konkurálni. Igen. Bocsáss meg, nem, zárójel volt. Csak erről van szó. Tehát akkor ezek szerint a zöldségeseknél adottak a farkas törvények, meg a mindenki arca mindenki ellen, mert azokat be lehet kötni, tehát az nem jó. Hát szóval mint a 10-nek a Parizert el lenyúló szegény nyugdíjast, azt ugye rögtön meg tudják fogni. Milliárdoknál ez másképpen. Egy pici rózsaszín foltot láttam a héten.
Van, ahol működik a civil ellenállás. Ugye ott volt először a színművészeti, aztán ott volt a Zeneakadémia. Úgy van. Az egy érdekes dolog. Úgy van. Ez nagyon tetszett nekem, ez a kettő. Ez pontosan arra jó példa, mind a kettő, ugye, hogy bizonyos esetekben mégis meghátrálnak, bizonyos esetekben mégis elismerik a hibát. Akkor, ha elég erős igen. ellen. Nem csak akkor úgy, ha nem éri meg a balhé. Ez ugyanaz, Miért a szemétügyben miért érni meg? És a Zeneakadémián? Nem, én nem gondolom, sőt, majd meglátjuk, de nekem az a gyanúm, hogy az eddigi tapasztalat alapján a vasárnapi nyitvatartáson sem keres senki. Ez egy olyan szituáció, tehát hogy vasárnap zárva vannak a boltok. Ezen mindenki veszít. Mindenki bukik. Mindenki, nincs olyan... Ezért nem értettem, hogy miért vezetik be. Igen, tehát nincs olyan társadalmi vagy üzleti csoport, szerintem, és egy év múlva se lesz. Ideértve a vásárlókat is. Hát az, na jó, de most ugye a Laci arra céloz, hogy ez kinek a zsebére megy. Szerintem nem lesz olyan üzleti csoport egy év múlva, amelyik azt mondja, hogy mi már ezen nyertünk, és még tovább is nyerni fogunk. Ezen mindenki veszít, és mégsem vonják vissza, mert belép az egyes szabály, hogy hibát nem ismerünk. Nem arról van szó, most a közgazdászt kérdezem, nem arról van szó, hogy a fogyasztást akarják valamilyen képen visszafogni? Nem. Hát azzal buknak? Hát nem lesz áfa bevétel? Nem erről van szó. Valamilyen belső politikai játszmat, megint majd a levéltárosok egyszer föl fognak tárni. Megint? Hát nem biztos, de valami miatt ez bejött, ezt elindították, és belépett a főszabály, hogy hibát nem ismerünk. Az volt a retorika, hogy most már van olyan állapotban a gazdaság, hogy meg lehet azt tenni, hogy vasárnap ne legyen. Mert hogy pár évvel ezelőtt még, amikor ez először felvetődött, akkor még nem így volt. Nem tudom, te látod ezt a... Nem, de el tudom képzelni, hogy ezt sokan a vezetők között el is hiszik ezt a butaságot, ennél nagyobb butaságokat is elhisznek. Meg mondanak. Meg az, hogy mondanak, az nem jelent semmit, azt ők is tudják, hogy nem számít, de ezt még el is tudom képzelni, hogy Orbán Viktor el is hiszi ezt a dolgot, hogy ez valami fajta életszínvonal emelkedő dolog. Nem azért csinálták, hogy a 3 betűs üzletlánc ezen gényesek. Egyébként most a hétvégi felvételeket azokról az áruházakról, amelyek vasárnap most mégis nyitva voltak, mert ugye az 5 választhatóból elképesztő. Én megpróbáltam elmenni a Móri Lidlbe. Visszafordultál? A parkolóban nem fértem be. Igen. Nem viccelem. Magyarul a lábukkal vagy az autóikkal szavaznak az emberek erről a kérdésről, nem kell ehhez nemzeti konzultáció. Egy pillanatra megszakadilak titeket, folytathatjuk, csak a nézőktől köszönök el azzal, hogy jövő héten Tóth József lesz a vendég a következő adásban, és Sárközi Tamás professzor úr és Vince Mátyás jönnek mellé. Viszontlátásra. Szóval nem fértünk be a kocsival. Egész egyszerűen. Jó. Hihetetlen volt. Egyébként, ami csak a kérdéshez, hogy visszatérünk, szóval ami a Zeneakadémián, vagy az a színművészeti történet. Egy hely, amiről a kezdetek óta álmodsz. Ahol biztonságban érezheted magad. Ami csak a tiéd. Amit jó másokkal megosztani. Ahova végül megérkezel, és ahol egy új álom veszi kezdetét. Gondoskodj gyermeked jövőjéről, alapozd meg otthonát Fundimini gyerekszámlával és ajándék okos persejjel. Fundamenta, az otthonteremtés szakértője.